Sziasztok, Tóth Ádám vagyok, már sokat gyere jelentkezem Mansfieldből. Most egy videót fogtok látni a múlt heti túránkról. A Pennsylvania State University-n voltunk Diannal, úgyhogy élvezzétek ki ezt a következő pár percet. Csá! Na, szasztok, most péntek, hanyadika van, április 8-7, nem tudom, valami pénteki napban van, és a Pennsylvania State-i egyetemen vagyunk, ami iszonyat híres egész Amerikában és hát a világon, és hát ide több mint 60 ezer diák jár, nyaranta kb. 25 ezer csak, és ma így a sulival, a Mansfield University-vel eljöttünk ide egy ilyen suli látogatásra, úgyhogy most fogtok pár jelenetet látni a suliról. Iszonyat nagy, nagyon durva a hangulat, teljesen más, mint a mi egyetemünk. Hát a mi egyetemünk valami 3 vagy 4 ezer diák jár, ide valami 20-szor annyian, 60 ezeren, szóval összehasonlíthatatlan, iszonyat egyszerűen, mint hogyha egy kis városban lennénk, mert így minden mini akropolis, hogy nem is tudom, minek lehet hasonlítani. Ahol most vagyunk, az egy hubnak nevezett épület, ahol gyakorlatilag csak ilyen láncsok vannak, meg kajádák. Most tettünk egy kínai... Most tettünk az egyik kajádába, és rengetegen vannak, nézzetek körül. Tehát így... Fent megy a zene, nem tudom, zenebonáznak. Van pár emelet, rengeteg ember, iszonyat sok, tehát ez a tipikus amerikai egyetemista film feeling, tehát így mindenki mászkál, mindenkinek van egy laptopja, és azzal húzgálkodik valahol, és így nagyon-nagyon érdekes, tehát így itt lenni ez... Ez a úgynevezett hub center, ez csak egy ilyen csillanos része a kampusznak, ide jár mindenki kajálni, itt van a bookstore, ahol megvetett a könyveidet, meg egy csomó ilyen Pennsylvania State egyetemes kiegészítőt, ilyen ruhát vehetsz magadnak, meg mindenfélét, amit kellhetsz képzelni. Szerintem oda is be kéne menni, majd mutatni pár képet. Jó van. Na, majd később mondunk még pár dolgot. Most lesz egy snit. Na, itt vagyunk a bookstore mellett, és hát nézzünk körbe, ez egy csak egy ilyen hétköznapi folyosó, szóval így azt nézzétek meg, hogy milyen MacBook-ok vannak, vagy ilyen Mac-gépek vannak kirakva. Elég pénzes suli. Most bemennék a bookstore-ba. Hát csak mondjuk, hogyha azt belegondolunk, hogy kb. 40 ezer dollár ide egy évi tuition, tehát abban még nincs benne a kajád, meg az utazási költséged, meg az ilyen apróságok, tehát így, na, tehát ez a bookstore, tehát így inkább azt mondom, egy kisebb áruház, így Ádám. Wander around. I love a bookstore. Na, szóval hát ez a bookstore, így mindenféle is fajta gadgetet lehet venni, tehát amit így el tudsz képzelni. Gyakorlatilag a névjegykártya tartótól a bébizokniig mindent, tehát így... A kutyás melegítők. Na, Ádám, akkor... Kosaras haveroknak azért mutatok valamit. Tehát itt a baseball sapka kollekció, tehát ez így, ezek mind ilyen, ez a Penn State-nek a jele, ez a Puma, vagy nem tudom. Szóval ezt a kosaros ismerősök értékelni fogják, szóval saját ezért New Era-s sapkájuk van, nem tudom hány fajtába, de hát igen, megtehetik. Hát ez van, szóval hát ez a bookstore, ami inkább egy kisebb áruház.
De... Ja igen, tehát ez nagyon vicces. Tehát ezek a csizmák, nem tudom, hogy otthon mi van ezzel most, de... Tehát mindenki gumicsizmát hord. Nézd meg. Szerintem ilyet otthon is lehet kapni, szóval ez szerintem nem nagy cucc. Nem, tudom, hogy lehet kapni, de itt, halljátok, ez egy akkora szám. Szóval, nem tudom, tehát itt minden lány ezt hordja most kb. Szóval... Csajok, ne merészeljétek ezt otthon hordani, tehát ezt így elfelejteni, ez nem követjük itt az amerikai divatot, remélem. Na, hát ennyi volt a Bookstore-na vágás. Na, itt vagyunk a mesterképzésnek a helyén, a business épületben. Most volt egy sikeres egy órás túránk. Kb. Egy interjúnak betudható körülbelül, mert így mondta, megkaptuk a kártyáik, mert a business kártyáikat így odaadták, hogy na, akkor ma este már küldjétek az e-maileket, mert ide akarunk hozni titeket, meg ilyeneket mondtak, szóval így, úgyhogy elég pozitív volt. Mit mondja? Hát, 30, azt mondják, hogy 38%-a az embereknek itt, külföldi diák, tehát a mesterképzésben, akik részt vesznek. Gyakorlatilag van egy magyar professzor, őt nem sikerült... Sajnos nem volt itt, de mondták, hogy megadják az elérhetőséget is, bármikor beszéltük vele gyakorlatilag. Úgyhogy igen, és nem is tudom, találkoztunk egy romániai lányjal, aki most jött ide. Egy éve augusztusban jött ide mesterképzésre. És azt mondta, hogy nagyon-nagyon befogadó itt mindenki, tehát ilyen, tényleg ilyen international, családias hangulat van, tényleg ez összesen pont... a business master programon 200-on vannak, és így egy egész, egy előadó... kis család, egy, ja, egy előadóban 100 ember. Egy előadóban 100 ember, igen. Szóval... Gyakorlatilag... Na. Túl sokat már nem fogunk beszélni, szeretnénk egy kis túrát kutatni a business épületről, úgyhogy... Meg arról, hogy itt mi van, meg ilyesmi. Kivigyek arra, jó?